bajsors, akit régen tép, hozz rá vígesztendőt. Hozz rá vígesztendő címmel a Magyar Kultúra Napjának előestéjén szombaton stílszerűen 18 óra 23 perckor nyitotta meg az idén 65 éves Szabad Színház, a közösségfejlesztő és alternatív színházi programjairól ismert társulat jubileumi évét a jubileumi villámcsődület programján. Az ünnep nyitányaként Nagy Judit, a Szabad Színház művészeti vezetője szavalta el a himnuszt, melyet Kremnicki Géza kísért gitárjátékával. Ez egy nagyon szép, emblematikus év, hiszen Petőfi évforduló van, Madách évforduló van, sőt Rejtő Jenő halálának évfordulója van. Ősszel megemlékezünk barátunkról, Tóth Lászlóról, és szerényen meghúzódik mögötte az az örvendetes tény, hogy a Szabad Színház alapításának 65. évfordulóját ünnepelhetjük. A 4.-5. generáció van jelen pillanatban színpadon, és ez nekem nagyon nagy boldogság. A Hungarikum zenekar közreműködésével egy rövid közös éneklésre várták az arra sétálókat és a közönséget. Magyar kultúra ünnepe. Nem azért, mert nem én találtam ki, hanem mert úgy érezzük, úgyhogy le is veszem a kalapomat, majd lesz egy olyan dallam, amit kalap nélkül kell, hogy kísérjek, jelöljek, és hát mindent jelenti a 1823 a magyarságunkat, a kultúra mély voltát és az egész nemzettudatot jelenti a himnusz. Az utcai performance egyben nyitó rendezvénye volt a társulat jubileumi évének is, melyet számos rendhagyó rendezvény és előadás létrehozásával tesz majd emlékezetessé a társulat Székesfehérváron.